Sziasztok! Már megmutatom, hogy kell a Facebook oldalon adminokat felvenni. Ugye itt van a oldal, bocsánat. Rányomtak az oldalra, hogy szoktatok, ez a kezdőlap az oldalnak. Itt fent van, hogy oldalkezelő. Itt van mellett egy oldalszerkesztés, rányomtak. És kijönnek ilyen akármicsoda. És ott vannak, hogy oldal szerep köreinek kezelése, arra rányomtok. És mindjárt megtalálja, csak lesúrjuk. Akkor itt vannak nekem oldalak, mármint adnak. Nem tudom, tök mindegy, ide. Most vegyük fel mondjuk testvérmet, írom be ide. Jó. Mondjuk őt akarod, tök mindegy, itt lehet változtatni. Ha csak azt akarod, hogy admin legyen, akkor nem kell változtatni. Ha kezelőbe akarod tenni, akkor adminisztrátor, ha nem akarod, hogy bármit is legyen, akkor úgy változtatod. Nekem ezt akar lenni. Itt vagy mentés. És akkor ha oda ment egy mentésre, és akkor ide be kell írnod a jelszót. Én annyiszor beírtam, hogy nekem már megírtam, és akkor itt van megerősítés. Arra rányom. Akkor be is rakjuk. Itt van. Ha ki akarod rakni, rányomsz erre a kis X-re. Így és ha innen nyomod, hogy mentés, beírod megint a jelszódat és megerősítés. És annyi az minden felvétel és leadás. Köszönöm.